Köszöntöm a kedves hallgatókat a következő percekben. Arról az ügyről lesz szó, amely ma reggel élesedett, konkrétan, hogy Magyar Péter mára ígérte, hogy bizonyítékokat nyújt be a Wollner-Schadl üggyel kapcsolatban, amelyek megváltoztathatják az ügy menetét vagy állását. És ezzel kapcsolatban fogom most kérdezni következő vendégünket, dr. Hak Pétert, jogászt, az ELTE tanszékvezető egyetemi tanárát. Szép napot kívánok! Jó napot kívánok, köszöntöm a kedves hallgatókat! Kezdjük a legelején ezt a történetet. Azt ígérte Magyar Péter, hogy minisztereknek a beszélgetéseiről vannak neki hanganyagai. Ezek lennének azok a bizonyítékok, amelyek azt bizonyítanák, hogy az ügyészséget befolyásolták politikai oldalról, és ezért alakult úgy a Wollner-Schadl ügy, ahogy, illetve, hogy már régen tudtak erről az esetről, csak nem számoltak belőle, tehát a politika világában. Ennek ellenére a Varga Judittal készült saját beszélgetése az, ami be lett nyújtva hanganyagként, és hát elmondom őszintén, hogy meg is lett hallgatva, meg a leíratot is olvastuk, egy picit zavaros és nehezen is érthető maga az egész beszélgetés, de a lényeg talán ebből az, hogy megpróbálták manipulálni az ügyészséget, de nem sikerült. Ez mit jelent? Hát ez azt jelenti, hogy ez az atombomba mégsem akkora atombomba, mint aminek tűnik, mert számomra is az az egyik fontos üzenet, hogy itt lehetett ilyen kísérlet, hogy az eljárás befolyásolják, és ha tényleg volt ilyen, azt célszerű kivizsgálni és megállapítani, hogy ki és mit tett, de a történeti tények azok cáfolják a beszélgetés, a lehallgatott vagy felvett beszélgetés által sugalt dolgokat. Ugye a narratíva, amit az egész ügy mögé, akik ezt mozgatják, felállítanak, hogy a kormány manipulálja a Schadl és a Wollner ügyet, és hogy a Wollnert is, meg a Schadlt is ki akarták menteni, de a tény az, hogy egyiküket sem mentették ki, nem hagyták elszökni Schadlt, ugye ha őt meg akarták volna akadályozni, ezt a dolgot elengedik, és Wollner kezét se engedték el, vagy Wollnert sem húzták ki az ügyből, bárki bármit sugal, mind a ketten vádlottai egy ügynek, jelentős, súlyos szabadságvesztéssel fenyegetett ügynek, és hát mind a kettőjük, ha az ügynek vannak további szereplői, mind a kettőjük a kormány szempontjából egy ketyegő bomba, mert bármikor előállhatnak, és a kormány számára kedvezőtlenebb dolgokat mondhatnak, de ilyet eddig nem mondtak. Most ugye az, hogy a iratokat ki lehet húzni büntetőügyekből, ez elég nehezen hihető, mert hát azért az ügyészségek is, meg ebben az ügyben egyébként, hogy az ügyészség járt el nyomozóként, hát mindenki számítógépen dolgozik, tehát ott nem maradnak nyom nélkül. Sem az, hogy valakit kihallgattak, ugye nem tudom, hogy pontosan kit hogy hallgattak ki, de általában a rendőrségeken és az ügyészségeken naplózzák azt, hogy ki lép be az épületbe, és ki nem. Az idézésről is van napló, tehát ha valakit tanúként kihallgatnak, akkor az iratok között szerepel, hogy őt ekkor és ekkorra megidézték. Akkor utána lehet nézni, hogy ő ekkor és ekkor belépette az épületbe, vagy nem. Ha megtörtént a kihallgatása, hol van a kihallgatási jegyzőkönyv. A jegyzőkönyvben a törvény előírja, hogy fel kell tüntetni a kihallgatás kezdő és befejező időpontját. Ha 3 órát hallgatnak ki valakit, és fél oldal a jegyzőkönyv, akkor az is gyanús. Ha nincs jegyzőkönyv, az is gyanús. Ezek mind utólag ellenőrizhetők, tehát nyilván a 60-as, 70-es, 80-as években, de még a 90-es években is aktákat meg lehetett semmisíteni, meg ki lehetett belőlük venni lapokat, de ez a mai világban ez nagyon nehezen elképzelhető. Én azt gondolom, hogy az ügyészségnek elemi érdeke, hogy kivizsgálja ezt az ügyet, de az elhangzottak azok az ügyészséget az én előzetes várakozásomhoz képest kedvezőbb színben mutatják be, mert ha még lett is volna olyan, vagy volt is olyan szándék, hogy ezt az ügyet megakasztják, az derül ki a nyilatkozatból, hogy ezt nem tudták elérni az ügyészségen belül,
valóban az egyes ügyészek függetlenül végzik a munkájukat, és még a legfőbb ügyész sem tud egy-egy ügyből valakit kimenteni. Tehát ez szerintem az egyik fontos üzenete ennek a dolognak. Ha volt valami, akkor az biztos, hogy ki kell vizsgálni, és a lehető legnagyobb nyilvánosság előtt, annak érdekében, hogy az ügyészség iránti bizalom ne rendüljön meg végletesen. A ma reggel benyújtott hanganyag alapján, vagy nyilvánosságra hozott hanganyag alapján a legmerészebb, vagy legnagyobb állítása ennek a hanganyagnak az, hogy megpróbálták befolyásolni valamilyen módon az ügyészségnek a munkáját. Ez alapján kell-e feljelentést tenni, maga azt, hogy valakinek van szándéka arra, hogy befolyásolja az ügyészséget, bűncselekménynek minősül? Hát ez a körülményektől függ, tehát nyilván, ha egy ügyész akár baráti alapon, akár más módon a kötelességeit megszegi valakinek az érdekébe. Ugye rögzítenünk kell, hogy a kormányzatnak jogi értelemben nincsen semmilyen befolyása az ügyészségre. Tehát a kormány egyetlen tagja, jogi értelemben egyetlen tagja sem tud abba beleszólni, hogy az ügyészség kiket vegyen fel, kiket bocsásson el, nem tud beleszólni jogi értelemben, hogy kiket léptessenek elő, ki kapjon jutalmat, vagy ki kapjon fegyelmit. Tehát egy ügyésznek nem kell attól tartania, hogy a kormánytól bármilyen utasítást kap, és nem is kaphat ilyen utasítást. A törvény szerint a kormány nem adhat ilyen utasítást, az ügyész nem kaphat. Hogy ugye informális vagy hivatali kapcsolati rendszerekben van-e személyes kapcsolat ügyészek és kormányhivatalok között, ilyen nyilván van. Ezek szakmailag együttműködő szervezetek, illetőleg konferenciákon, tudományos tanácskozásokon, vagy szakvizsgabizottságokban együtt ülnek ügyészek és kormányhivatalnokok, tehát személyes kapcsolatok lehetnek. Ha ennek a személyes kapcsolatnak a hatására, vagy az indirekt befolyásolás hatására ügyész megszegi a kötelességét, és nem készít el egy jegyzőkönyvet, vagy megsemmisít egy jegyzőkönyvet, az egy hivatali hatalommal visszaélés, tehát az bűncselekmény lehet. Az is bűncselekmény lehet, ha például valaki azzal megy oda az ügyészséghez, hogy ha nem csinálod azt, amit én mondok, akkor szólok a legfőbb ügyésznek, és a legfőbb ügyész meg fog büntetni. De látható, hogy ez nem így működött. Tehát ezért kellene tisztázni, hogy ki ment be, mikor ment be, ugye ezekből a beszélgetésekből nem lehet tudni, ugye ezek a beszélgetések tényállás megállapításához nem alkalmasak, mert ebből csak azt lehet tudni, hogy Varga Judit, aki hát azóta nyilatkozott, hogy láthatóan egy nagyon-nagyon ronda vállalási folyamatban van benne. Ő ugye fenyegetve érezte magát, és olyanokat mondott, amit szerinte elvárta volt férje. Ugye ez egy olyan dolog, hogy szubjektív, hogy kikinek hisz, hogy általában a bántalmazó kapcsolatok tekintetében eddig az volt a civilizációs norma, hogy többnyire a nőknek hittek. Úgy tűnik, hogy ebben az ügyben nyilván megoszlik, van, aki a Magyar Péternek hisz, van, aki Varga Juditnak hisz, de láthatóan egy ronda kapcsolat, ami bent zajlik ez a beszélgetés, és ott elmond bizonyos dolgokat, de nem olyanokat, amiknek ő szemtanúja, vagy aminek ő részese, hanem amit úgy hallott. Számomra az elhangzottakból nem derül ki egyértelműen, hogy ki, mikor, hol és mit csinált, de mivel egy ilyen vád elhangzott, és ezeknek a dokumentumai ott vannak az ügyészségen, az ügyészség már elkezdte ebben a vizsgálatot, én remélem, hogy a közvéleményt megnyugtató végső vizsgálati eredmény alapján világos lesz, hogy követette el itt valaki bűncselekményt. Ugye az, hogy Völner ellen indult büntetőeljárás, azért az azt jelenti, hogy a kormány nem véd meg mindenkit. Völner elég magas pozícióban volt,
Én nem is emlékszem rá, hogy az utóbbi 30 évben biztos, hogy nem volt ilyen, hogy ilyen magasrangú igazságügyi hivatalnok ellen eljárás indult. Hogyha azok a személyek, akiknek a neveit elhangzik, ha róluk bebizonyosodik, hogy befolyásolni akarnák az eljárást, akár arra hivatkozva, hogy ők Polt Péteren keresztül meg tudják nehezíteni az ügyész életét, vagy a fegyelmi felelősségre vonják őket, ha nem engedelmeskednek, ez egy befolyással üzérkedés, ez is bűncselekmény. Illetőleg, hogyha ezek hatására valaki megszegte a kötelességét, azzal szemben is el kell járni, de mondom, az elhangzottak olyan értelemben nem szolgáltattak megrázó adatokkal vagy tényekkel, ami erre számítani lehetett az egész ügynek a felvezetése kapcsán. És hogy el is hangzott, Varga Judit reagált, talán először reagált ennyire konkrétan, ennyire hosszan a történtekre, illetve Magyar Péter által állított állításokra, és ugye itt bántalmazásról van szó, fenyegetésről, zsarolásról van szó, és ahogy az elején is említettem, minisztereknek a beszélgetéséről beszélt itt Magyar Péter hosszú heteken keresztül, hogy ilyenek vannak a birtokával, közben pedig a feleségével folytatott beszélgetés az, amit most itt egyedül bemutatott. Erkölcsi szempontból egyébként hogyan lehet ezt értékelni egyrészt, másrészt pedig akár polgári jogi szempontból perelhető-e, vagy számon kérhető-e Magyar Péter azért, hogy otthon egy magánbeszélgetést felvesz, ezzel aztán fenyegetőzik, és ezt utána a nyilvánosság elé is tárja? Ugye itt ebben az esetben tényleg azt látjuk, hogy van egy ronda vállóper, vagy vállás. Meg kell jegyeznem, hogy általában a vállások nagyon nagy része hasonló szokott lenni, csupa olyan helyzettel, hogy az egyik fél állít valamit, a másik fél az ellenkezőjét, olyan helyzetekről, ahol ketten voltak jelen. Ugye itt Varga Judit elmond valóban minden eddiginél konkrétabb dolgokat, fizikai bántalmazásra tesz utalást. Ugye ez ellen már a Magyar Péter megelőzően próbált védekezni, amikor azt mondja, hogy ez is egy rágalom, amit a Rogánék híresztelnek, de azért az is hozzátartozik, hogy a bántalmazott nőknek a döntő többsége nem szívesen áll a nyilvánosság elé azzal, hogy őt verték meg verbálisan megfélemlítették, meg kapcsolati erőszak áldozata lett. Ugye az egész MeToo mozgalomnak az volt a mozgató rugója, hogy hosszú-hosszú évekkel a bántalmazások után álltak elő emberek, ugye Amerikában filmproducerek kerültek börtönbe, ezek kapcsán ugye Harvey Weinstein ügyére gondolok, és más ügyekben is általában a bántalmazottak szeretnék, ha nem tudna meg senki részleteket. Ugye itt Magyar Péter azt várja a hallgatóságtól, hogy minden, amit ő mond, azt elsőre fogadják el azt, hogy ő áldozata a mostani rendszernek, hogy ő ugye évtizedek óta különböző magas, az állam és a kormány jóvoltából magas pozíciókban, nagyon jól fizetett pozíciókban áldozatként volt benne, és ő mindig lázadt ez ellen a rendszer ellen, de már 2020-ban vagy mikor volt ugye a legutóbbi nyilvánosságra került konfliktus, az a rendőri jelentés, ami az elmúlt napokban előjött, és ugye őt azt állítja, hogy a rendőr már akkor hamisított iratokat, vagy már akkor tudta, hogy valami színjáték van, tehát már előre látták, hogy 3 év múlva, vagy 2 év múlva mi fog történni. És ugyanakkor azt mondja, hogy amit Varga Judit mond, az mind hazugság, tehát csak ő mond igazat, és mindenki más hazudik, és mindenki más manipulál és csal. Nyilván vannak, akik ezt elfogadják, vannak, akik kétellyel nézik ezt, de én tudom, azt van olyan ügyvéd, büntetős ügyvéd ismerősöm, aki azt mondta, hogy ő azért kezdett büntetőügyekkel foglalkozni, mert a vállópereket nem bírta a gyomra, mert azok szerinte sokkal rondábbak, mint a büntetőügyek,
vagy annoknak egy része, nyilván vannak nagyon ronda büntetőügyek is, de a vállóperekben, amikor egy bizalmi kapcsolatban, és ez az erkölcsi kérdés, hogy bizalmi kapcsolatban van két ember, sőt, hát a házasságon belül a legszorosabb bizalmi kapcsolatban, utána ugye ezt a bizalmi kapcsolatot, amely részint egy szövetségben, hát egy házasságban együtt élő két ember közötti bizalmi kapcsolat, részben meg hát itt ugye a közös gyermekeik is vannak. Én őszintén sajnálom ezt a 3 gyermeket, aki a sajtóban látja azt, hogy az apjuk hogyan mészárolja le politikailag, meg erkölcsileg az édesanyjukat, és viszont. Szóval ez egy borzalmas történet, és ez biztos vagyok benne, hogy ez a 3 gyerek nagyon súlyos traumáknak van ezen keresztül kitéve, és ez valóban egy erkölcsi kérdés. Úgy tűnt korábban, hogy a két házas pár, tehát mind a Varga Judit, mind a Magyar Péter ugye a nyilvánosság kizárásával akarja rendezni a vállóperét, de hát most már látható, hogy a legnagyobb sok milliós közönség előtt zajlik ez az ügy. De ugyanakkor újra hangsúlyozom, hogy sajnos az utóbbi időkben szintén vállóperekkel foglalkozó ügyvédek mondják, hogy ez gyakorlattá vált, hogy a megromlott házasságokban a felek videóra vagy hangfelvételre rögzítik a vitáikat, veszekedéseiket, de akik esetleg követték a Johnny Depp Amber Heard vállópert, ahol sok 100 millió ember nézhette azt, hogy alszik részegen a kanapén Johnny Depp, vagy hogy hogyan próbálja megütni az egyik fél a másikat. Ott kiderült, hogy hát éveken keresztül filmezték, meg fotózták egymást, hogy majd majdani perre bizonyítékot gyűjtsenek. Ugye ez is egy ilyen ügy, tehát itt az a megfogalmazás, hogy készült egy felvétel, amit esetleg zsarolásra használtak, az azért elég hihető történet, mert hát amikor ez elkészült, ugye 2023-ban, akkor másnap miért nem lépett a hatóságok felé. Megjegyzem, már múlt héten is elvihette volna, mert hát azért nem olyan nagy meglepetés, hogy ebben az ügyben hallgatják ki, és az, hogy őtől elveszik azt, amit ő másolatba bead nekik, az nem reális félelem. Még egy utolsó kérdés politikai szempontból. Ugye most sokan azt is értékelik, igen, hogy politikailag hoz-e ez Magyar Péternek, akár ez a ma reggeli hangfelvétel, vagy víz, tehát most egy politikai öngyilkosságot látunk, ahol ő most kiírta magát, sok, akár ezek miatt az erkölcsi kérdések miatt is a közéletből, vagy pedig valóban van ebben olyan, amiben bele lehet kapaszkodni, látszik, hogy sokan szeretnének bele kapaszkodni, akár ebbe a hangfelvételbe. Hogyan látja? Hát ezt nehéz megítélni, valójában nekem is úgy tűnik, hogy ez egy sokrészes sorozat, tehát egy ilyen valóságsónak vagyunk a tanúi, és azt gondolom, hogy nem az utolsó állomás volt. Én úgy gondolom, hogy azokhoz a várakozásokhoz képest, amik nagyon erősen fel voltak keltve, azokhoz a várakozásokhoz képest ez csalódást okozott. Tehát ugye úgy hangzott, úgy lett felkonferálva, hogy egy atombomba, aminek hatására Rogán Antalnak azonnal el kell menekülni az országból, és a kormány rögtön meg fog bukni, és ez olyan, mint a szőszödi beszéd volt, de hát szerintem ez nem az volt, hát meglátjuk, hogy a közvélemény hogyan reagál, ez nem volt akkora bomba, és miközben a főállítás az, hogy a Charles Wöllner ügybe politikailag bele akartak nyúlni. Egy olyan helyzetbe tudott a kormány a Charles Wöllner ügyről, amikről kiderült, hogy akkor már a sajtó is tudott. Na most azért azt elképzelni egy kormányról, hogy a sajtónál ott van egy ügynek, ott vannak egy ügynek az aktái, amit szintén érdekes lenne megtudni, hogy ki és hogy juttatta el a sajtóhoz, például lehallgatási jegyzőkönyveket, amik egyébként személyes adatokat tartalmaznak, és ki milyen játszmában volt ebben az ügyben benne, de hát ha a sajtónál ott vannak az anyagok, akkor nem olyan meglepő, hogyha a kormány is megtudja, hogy valami zajlik körül.
És az, hogy itt végül is nem állították le az eljárást, arra egy ténybizonyíték van, hogy mind Charles, mind Wöllner ellen folyik az eljárás, és bírósági szakaszban van, innen már nem lehet, itt már biztos, hogy nem lehet belenyúlni, nem lehet visszavenni ezt az ügyet. Biztos, hogy ez a maga a nyilvánosság az rosszat tesz magának az ügynek, hiszen a bíróra a nyilvánosság nagy nyomást helyez, hogy ezután már szinte csak a súlyos ítéletet fogja elfogadni a nyilvánosság, és szerintem erre mind a Charles, mind a Wöllner védői fognak hivatkozni, hogy olyan helyzetbe kerül ezen keresztül a védencük, ami a tisztességes eljárást megkérdőjelezi, de hát látható, hogy ez az egész per, ez már egyébként évek óta a nyilvánosság előtt zajlik. Én 45 éve foglalkozok büntetőeljárással, ilyen terjedelemben, ilyen részletességgel lehallgatási anyagokat soha sehol nem láttam, mert ehhez nem lehet hozzájutni. Ügyvédek nyilván a saját ügyükbe hozzájutnak, de ott is általában kivonatok vannak, itt elképesztő mennyiségű egyébként titkos adat forogott a nyilvánosság előtt, de a lényeg az, hogy Charles és Wöllner a bíróság előtt áll, súlyos büntetés fenyegeti őket, a karrierjüknek gyakorlatilag vége, tehát ők még ha felmentő ítélet születik, akkor sem tudják az életüket ott folytatni, ahol megszakadt, tehát ők ennek nagyon-nagyon nagy árát fizetik meg, és ez a kormány számára terhes volt eddig is, de azt látszik, hogy a kormány végül is nem menekítette külföldre Charles-t, hagyhatták volna. Ha tényleg az lett volna, amit itt sugallnak, akkor hagyhatták volna, hogy repülőre szálljon, de nem hagyták, és Wöllnert is, ha ki akarták volna húzni az ügyből, és ez szerintük, a vádlók szerint lehetséges, akkor valószínűleg kihúzták volna, de látható, hogy egy olyan rendszer van, amiben ezt nem lehet megtenni. Ez pedig azt mutatja, hogy hát minden probléma ellenére az ügyészséggel kapcsolatban lehet problémákat megfogalmazni, minden probléma ellenére az igazságszolgáltatás alapvetően működik. Dr. Hak Pétert, jogászt, az ELTE tanszékvezető egyetemi tanárát hallották. Nagyon szépen köszönöm. Én köszönöm.